Gyűlölet, harag, szomorúság, bánat járja át a szíveket. A rossz irányítja az embereket. Megváltozott a világ. Nincs boldogság, nincs öröm a szívekben. Hová tűnt vajon a jóság, a tisztelet? Hová tűnt az ember lényege? Hol van a szeretet? Az egyetlen, ami az életnek értelmet és értéket ad, az az emberi szeretet. Szeretet, boldog vigasz a mennyben és a földön egyaránt. Meg kell tanulnunk a szeretet apró szikráit, mert csak így menekülhet meg a világ. Szólhatok úgy, mint az emberek, vagy akár az angyalok, ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Lehet profétáló tehetségem, csak zengő érc vagyok, ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Szólhatok az angyalok, vagy az emberek nyelvén, ha szeretet nincs bennem, csak zengőért vagyok, vagy pengő cimba. Lehet profétáló tehetségem, ismerhetem az összes titkokat és mind a tudományokat. Hitemmel elmozdíthatom a hegyeket, ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. Szétoszthatom mindenemet a nélkülözők közt, odaadhatom a testemet is égő áldozatul, ha szeretet nincs bennem, mit sem használhatom. A szeretet türelmes, a szeretet jóságos, a szeretet nem féltékeny, nem kérkedik, nem is kevés. Nem tapintatlan, nem keresi a maga örvonalját, nem gehet haragra, a rosszat nem rója fel. Nem örül a gonoszságnak, örömét az igazság győzelmében leli. Mindent eltűnt, mindent elhív, mindent remél, mindent elvisel. A szeretet nem szűnik meg soha. Tudhatom, és tudhatom az összes titkokat, ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Lehet hitem is óriás, hogy hegyeket mozdítok, ha szeretet nincs benne, mit sem érek. Legyen ma templom minden ember szíve, melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Szálljon szívünkben áldott akarat, ez kösse egybe mind a kezeket. Karácsonyi édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet.
Szeretet recept. Végy egy kiló meleg szeretetet, szitáld a türelem szitáján, nehogy pletyka mag kerüljön bele. Adj hozzá egy liter bátorságot, 3 deci szorgalmat és egy csipetnyi jóságot. Azután gyúrd össze egy tojásnyi kedvességgel, és takard le tiszta, jó kedvel. Ha megkelt, süsd meg a kitartás tüzénél, szórd meg vidám mosollyal, baráti kacagással, és tegyél rá pár csepp nyugodt megfontolást. Aztán vágd fel sok-sok darabra, hogy mindenkinek jusson belőle, aki szeretetre éhes. Szegényt, ha látsz, ne fordulj el tőle. Szegd meg a kenyered és adj belőle. Ha könnyet látsz, töröld le menten. Ne légy fukara várt könyörületben. Mulandó minden, buborék és pára. Ne adj, ne hajts a szerencse szavára. Jólét, öröm, árnyék a tengerhabján. Újjong a kapzsd évesített valván. Egy rezdülése a nagy mindenségnek, s a földi kincsek holthamuva égnek. Az örök forrás él mindenek felett, az ember szeretet. Mikor leesik az első hó, újra jégvirág nő az ablakon, szent csengő hangja szól, és eljön a nap, miről álmodunk, mikor szeretetet kapunk és adhatunk, szép ünnep, vigyázz ránk, fehér karácsony, úgy vártunk rég, ma gyertyát gyújtunk a szeretet ünnepén, fehér karácsony, száz csillag ég, bárhol a földön e dallam elkísér minket elkísér. Lássik az első hó, újra jégvirág nő az ablakon, szent ünnep hangja szól. Magyarországban és Bogorban.
bölcsőben és koporsóban, tarvezőkön háló szírtak, kiapadó szennyes vízben, kóróban és virágzásban, alvóházak bundájában, nők videgő tűzvidéken, szoknyalán út a széle, sírhán temlék kopjafákon, bölcsőben, koporszalon, templomban és kocsmarétben, adósságban, fizetségben, bérben, borban, könyvben, szóban, fejünkre szólt atomporban. Bennem, benned, mindenkiben, tagadásban és a hitben, múltunkban és jövendőben. Ahol Krisztus tündöklőben, ott mindenütt karácsonyban, mennyországban és pokolban. Karácsony este, gyertyafény, szív a szívhez, most oly közel, sok fenyő áll, sok kar, mely egy egész világot átölel. De van szív, mely nem lel szívet, van seb, amelyre nincsen ír. Nincs annál ember szomorúbb, mint ki karácsony este sír. Emberek, gondoljatok ma rá, ki Betlehemben született az este, a jászolalmán, kis hajléktalan, szelíd barmok köz, kedves bambinó. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, hogy az anyja az Úr szolgáló leánya volt, s az apja ács volt, dolgozó szegény, s az istállóban várt födér rájuk. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, a betlemi kisdek jászolára, mely felett nagyon fény tündökölt, mint minden várak és kastélyok fölött. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, ki rómaihoz, barbárhoz, zsidóhoz, a kerekföld mindegyik gyermekéhez egy üzenettel jött. Szeressetek! Ó, emberek, gondoljatok ma rá! Ó, emberek, gondoljatok ma rá! Nincsen semmi másod, Isten fiú, jászol csak a házad, Isten fiú. Szalma a párnád, Isten fiú, szemed fénye a lámpád, Isten fiú. Hagyjon igaz álmunk az éjszaka, meleget a jászó kicsi szana. Be csöndjeiddel életem, szólásra is te bírt fázó énekem. Te, aki a földre hoztad Jézusunk, hitesd el most, amit hinni nem tudunk. Hópelyhekkel harangozz a világra, tisztaságot címezd fáradt hazámba. Röpítsd, vidd el hírét minden magyarnak, a kisdedet hűségeddel takarjad. 33 évig azért nevelted, hogy fényével feszüljön a keresztnek. Nem. Te maradsz mindörökké karácsony. Szereteted bokron, zúzosva ágon, jégvirágon, jégszívekben felragyog. Vigyázzák, és őrködik az angyalok. Karácsonyfény égi csillag vezérel, hűséget ez emberfia nem ér fel. Jászolhoz,
és otthonomba hívlak én. Gyökerezd meg, te bolygónyi tiszta fény. Mindenki az jusson el a szeretet fénye ezen az ünnepen, és járja át valamennyünk szívét. Kicsin kunyhóban szeretet, szeressétek a gyermeket. Ez Szent Karácsony ünnepén, önöknek ezt kívánom én. Leszállt egy angyalka, s azt súgta nékem. Gondolj ma azokra, akik a szívedbe férnek. Eszembe jutottál te és a családod, ezúton kívánok békés karácsonyt.
Ne a hóban, csillagokban, ne ünnepi fosszós kalácson, ne a díszített fákon, hanem a szívekben legyen karácsony. Ne feledd, ha a karácsony hiányzik a szívedből, akkor a falat sem találsz rá. Karácsony nem az ész, hanem a szív ünnepe, és a szív érzi, hogy azok is ott állnak veled a karácsonyfa körül, akiket a szemeddel nem látsz. Karácsonykor az ember mindig hisz egy kis a csodában, nem csak te és én, hanem az egész világ, hiszen ezért van az ünnep, mert nem lehet a csoda nélkül élni. Egy pillanatnyi igazság megszépítheti, és meg is fogja szépíteni a világot. Egy pillanatnyi béke megmentheti, és meg is fogja menteni a világot. Egy pillanatnyi szeretet tökéletessé teheti, és tökéletessé is fogja tenni a világot. Van a csoda, karácsony csodája, amire várunk, és ami teljesedik. De ez a csoda nem a színes szalagokkal átkötött dobozokban rejlik, nem a feldíszített zöld fenyő alatt találod. Ezt a csodát másutt kell keresni, másutt lehet megtalálni. Ez a csoda a kedves szavakban, őszinte szívből jövő kívánságokban, szerető érzésben rejlik. És kell lennél nagyobb ajándék? A következő 365 napban ezek kísérnek, ezek adnak erőt. Nem a csomagokban lapuló tárgyak, hanem csak is ezek. Csak ezek. Ez a karácsony csodája. Karácsonykor legyen végre minden szívben öröm s béke. Egymás kezét megszorítva ne gondoljunk bajra s búra. Nézzünk a szép fenyőfára, illatozó sok szép ágra. Gyújtsunk gyertyát s énekeljünk, csak a szépre emlékezzünk. Gazdagodjunk emberségben, s osztozkodjunk szeretetben. Jusson mindenkinek jóból, felvidító hálászóból. S tartson mindez még sokáig, éppen jövő karácsonyig, hogy akkor is szépet szóljunk, s minden jóért hálát mondjunk. Harang csendül a városban, s egy angyal arra ébred, hogy eltévedt itt lenn a földön néhány piciny lélek. Siet, hogy hozzon melegséget, örömöt a népnek. Hadd legyen mi továbbadni férnek s feleségnek. Karácsony van, s az beszélik, hogy a csodák léteznek. És a csodáknak hagy a szívedben még egy kis helyet. Égnek a fények, festi fehére az évnek gondjait. Nem tűnik már olyan rossznak, hogy olykor nem vagy itt. Zöld áll a fenyő úgy, ahogy még nem láttam soha. Azt hiszem, az élet többé nem lehet mostoha. Karácsony van, s az beszélik, hogy a csodák léteznek. És a csodáknak hagy a szívedben még egy kis helyet.